Zséger Ferencnek és barátaim, és nagy szeretettel köszöntöm a kedves megjelenteket. Kiemeltem a mai díjazottunkat, Zakariás Erzsébetet, Penzsit, valamint családját, és Pozsony Ferenc tanár urat is, aki laudátorként jelent meg a mai díjátadó ünnepségen, polgármester urat, és mindannyiukat, akik jónak látták eljönni a mai díjátadó ünnepségre, ami, hát most már, ha visszagondolok, már az első díjátadó szinte ködbe vesz, hiszen ez a 19. tehát 19 éve ítéli oda a Gál Mózes Egyesület keretében működő kuratórium az Erdővidék kultúrájáért díjat. Azon személyek, adott esetben családok, illetve művészeti csoportok számára, akik jelentős mértékben hozzájárultak ahhoz, hogy Erdővidék értékeit kutatják, bemutatják, művelik, és ezáltal sokunkban bízom benne, vagy szeretném, hogy mindannyiunkban a szülőföld az Erdővidékhez való ragaszkodást erősíti. Amikor a díj létrehozásának a gondolata megfogalmazódott bennünk, az is vezérelt, hogy sok esetben azért a megyeközpontból, vagy mit ad Isten nagyobb régión belül nem mindig látszanak azok az értékteremtő személyek, csoportok, akik itt Erdővidéken nagyot alkotnak, holott sok esetben ugyanolyan rangú munkásságuk van, mint amilyen esetleg egy más tájegység díjazottja ér el, és hát méltó a díjazásra. És ezért valóban az a tapasztalatunk, és az a szándékunk is, hogy igen, vannak személyek, akik proféták tudnak lenni a saját hazájukba, az is közismert szólásmondás ellenére. Zakariás Erzsébet köszöntésére gyűltünk össze, és hogy miért azt az utánam szólók, én csak érintőlegesen említettem, utánam szólók fogják részletesebben mondani. Hát ugye én 67 éve költöztem Erdővidékre, Barótra, akkor költöztek ide a szüleim, és én 1 éves voltam. És itt érettségiztem, úgyhogy addig folyamatosan Baróton éltem. Az erdővidéki kötődésem az későbbi, olyan szempontból, mármint az egész vidékhez való kötődésem, hogy miután egyetemre kerültem, és ez elég későre volt az érettségimhez képest, már közben egy géptervezői technikumot végeztem el. A 80-as évek elején, tehát 80-tól voltam egyetemista, és akkor kezdtem járni az Erdővidék falvait. Tudniillik, korábban is emlegetted a 70-es éveket, ugye a táncházmozgalom elindítása kapcsán nagyon erősen kötődtem a népművészethez, elsősorban a zenéhez és a tánchoz. Nyilván korábban már gyerekkoromban néptáncoltunk, meg mindenféle jó előadásokat hoztunk létre, de ez a táncházmozgalom ez egy kicsit más volt, és lévén, hogy akkor nem nagyon lehetett abban az időben néprajzot vagy népművészethez kapcsolódó bármit tanulni egyetemen. A filológiát választottam, mert Péntek János tanár úrnak volt egy fakultatív etnológia kurzusa, és lehetett is néprajzból szakdolgozatot írni. Tehát a néprajz miatt mentem igazából magyar-orosz szakra. És amikor a szakdolgozatomhoz készültem, akkor kezdtem járni az erdővidéki falvakat, és először a születéshez kapcsolódó szokásokat gyűjtöttem, és aztán ezt később kiterjesztettem az egész életre igazából, tehát életmódgyűjtést végeztem az asszonyok életén keresztül. Tehát úgy bemértem, hogy ez az a sáv, amit én meg tudnék ragadni, és ez az, amit így külön az asszonyi, a női szempontból, női szemszögből nézve talán érdekes, izgalmas, tanulságos lehet, és bár ez mindig a férfi
szemponttal teljesen karöltve és kézenfogva járt, de mégis ez egy speciális tudás volt, amit az asszonyok ugye a hagyományos társadalomban képviseltek, tudtak, hagyományoztak, továbbadtak anyáról, nagymamáról, anyáról gyerekre szállt, és ez nyilván egy tapasztalatra alapuló tudás volt, és ezt a tudásanyagot gyűjtöttem össze, és aztán ezzel doktoráltam, ez jelent meg könyvalakban. Tehát igazából ez kötött engem sok szállal, nagyon sok szállal Erdővidékhez. És mit gondolsz, hogy ez a tudás még mennyire örökítődik át, még mindig anyáról gyermekre, hogy megmaradt-e ez az erdővidéki társadalomban? Hát, hogy erre biztos választ adjak, ahhoz újabb kutatásokat kellene végezni. Mert hogy ez a kutatás, ez 30-40 évvel ezelőtti kutatás, és hiába, hogy 20 évre rá, tehát a múlt években újra kiadták a kötetet, attól még az adatanyaga, az adatbázisa az hát régre nyúlik vissza, ugye 30-40 évre nyúlik vissza ahhoz, hogy ezt tudhassuk, és tudjunk jó választ adni erre a kérdésre, az újra kellene egy kicsit járni a falvakat, és ezt nem tettem meg az utóbbi időben. De a világ alakulását figyelembe véve, a felgyorsult modernizációt figyelembe véve, azt gondolom, hogy lévén, hogy a társadalom szerkezete minden szinten átalakult. Tehát ma már nem úgy mosnak, ma már nem akkor szőnek, ma már nem olyan anyagból varják a ruhákat, ma már nem úgy járnak a mezőre, mint régebb, mert nem abból élnek meg sokan. Aki abból él meg, az egészen átstrukturált gazdálkodást végez. Tehát annyira változtak az idők, hogy szerintem ez maga a tudás is kellett, hogy változzon, még kutatás nélkül is talán ezt így ki lehet jelenteni. Mennyit vesz itt a székelység, az erdővidéki társadalom ezzel, hogy kikopik teljesen az a jellegű tudás, amit az őseinktől igazából valamilyen módon, ha nem is szokás szinten, de tudás szinten esetleg megtarthattunk volna, vagy megtarthatnánk? Nézd, azt gondolom, hogy a társadalom változása, az időknek, a új időknek az eljövetele, hogy egy kicsit Adit is idézzük, az szükségszerűen hozza a változást a hagyományok esetleges továbbélésében is, és ami nem funkcionális, nem illik bele az akkori életbe, az erőltetett lenne, hogyha tovább kellene, hogy éljen. Tehát most gondoljunk bele, az asszonyok hogy mostak régen. Ugye felrakták a kádba a szennyest egyszer, hamulugot főztek, azzal leöntözték, aztán kivitték a patakra, megsúlykolták és kiteregették. Na most ma minden nap bedobjuk a szennyest a mosógépbe, benyomjuk a gombot, kiteregetünk, vagy meg is szárítja a mosógép. Na most ezeket a technikai, hogy mondjam, jó változásokat, ezeket nem fogja a hagyomány nyilván túlélni. Igen. Ez normális. Tehát ezekre a hagyományokra igazából nincs szükség. Na most nem mondhatjuk azt, hogy ezzel veszített a társadalom, mert a társadalom fejlődik, az megy előre. Tehát most akkor mondjuk azt, hogy hát tartsuk meg a hagyományt, és mosógépeket dobjuk ki, és menjünk, mosunk. Nem fogjuk.
Nem fogjuk. Amit a természetes fejlődés magával hoz, ilyen társadalomszervezés szintjén, vagy gazdálkodás szintjén, vagy azzal menni kell az idővel előre. És nem kell bánkódni, hanem annak kell örülni, ami van, és amit szeretünk, és ami jót tesz a lelkünknek, azt tovább kell éltetni, kell vinni tovább, nyilván. Vannak néptánccsoportok, szuper, gyerekek ismerik a népdalokat, szuper, ezeket kell vinni tovább, ameddig lehet. A szőtteseket megtartjuk, múzeumba bevisszük, ott meg lehet ismerni. Vannak néprajzkutatók, akik leírják a hagyományos társadalmat, abból meg lehet ismerni, de szerintem anakronisztikus lenne, hogyha tovább akarnánk éltetni. Bármit erővel. Így van. Első körben polgármester urat kérem fel néhány köszöntő szó erejéig Benedek Huszár Jánost, azt követően pedig Pozsony Ferenc tanár úr fog laudációt mondani. Nagy örömömre szolgál, hogy a Gámózás Közművelődési Egyesület az idén már 30. alkalommal szervezi meg az erdélyvidéki őszi közművelődési napokat. Egy ilyen 20 alkalommal kerül sor az erdővidék kultúrájáért díj átadására, és hát ez azért is közel áll egy kicsit hozzám, mert hogy az egyik képzettségem ugyanaz, amiben Zakariás Erzsébet, mindannyiunk kedves és kedvenc Benji-je alkotott. 91-ben Kolozsváron kezdtem én is az egyetemi tanulmányomat, hát akkor rögtön láttam, hogy ezen a területen, néprajz területén már is van valaki, aki erdővidékről származik, és én egyetlen dologra emlékszem vissza ebből az időből, de valószínűleg, hogy ez meghatározó is volt. Ugye az ember, amikor az életének az elején van, és a szakmának az elején van, akkor sokszor feltesz olyan kérdéseket, hogy ki is vagyok én, mi vagyok én, mi lehetek én. És pont abban a hónapban, 93-ban, amikor én 20 esztendős lettem, ugye milyen szép az a 20 éves kora mostanihoz képest, abban jelent meg a korunk februári számában egy olyan írás Zakariás Erzsébettől, amelynek az volt a címe provokatíve, hogy mit ér az ember, ha néprajzkutató. És akkor hát ez a kérdés bizony nagyon jól jött, és jól jött az utána következő tanulmány, amelynek én most minden következtetését nem fogom felsorolni, de egyet igen, amit akkor megjegyeztem, és az a válasz erre a kérdésre igazából csak annyit tett, hogy a kérdés megfordította, és azt mondta, hogy egy néprajzkutató csak akkor ér valamit is, hogyha ember. Hiszen az úgynevezett adatközlőket, amit ilyen semleges terminus technikusszal megnevez a tudomány, azokat Jancsi bácsinak, Juliska néninek, Gizi néninek, Feri tátának kell tekinteni és szólítani, és éppen Benji volt az, aki az előtti évek munkájából elmondta, hogy ő akkor lett kevésbé gyanús, közelálló ember, akinek megnyíltak ezek az úgynevezett adatközlők, akik, ahogy mondtam, valójában János bácsik és Juliskanék voltak, amikor nem csak arról a szigorúan vett kutatási témáról lehetett beszélni, amivel elment hozzájuk, hanem emberként lehetett beszélni az életük mindenfajta történetéről és vetületéről, és a néprajzkutatóból nagyon gyakran az lett, aki szolgáltatta a matrikfonalat, a véres cseppet, elintézett valamilyen papír, tehát emberi kapcsolatot tudtak kialakítani. És hát gyakorlatilag ennél nagyobb és szebb üzenet nem is kell, és valószínűleg nem csak egy néprajzkutató palántának, hanem bárki másnak, hogy akkor vagy bármi, hogyha mindenek előtt ember vagy, azt tudsz maradni. Én a magam részéről egy csokorvirággal szeretnék már is gratulálni a kedves Benji. Minden kutatásáért, népzenei kutatásért és a színházhoz közel álló tevékenységét egyaránt. Köszönöm szépen! Felkérem dr. Pozsony Ferenc tanár urat, néprajzkutató, egyetemi docens, a Magyar Tudományos Akadémia külső tagja, hogy tartsa meg laudációját. És hát egyben mondhatom, hogy Zakariás Erzsébet barátja. Tisztelt polgármester úr, tisztelt igazgató úr! Megtiszteltetésnek érzem, hogy dr. Salat Zakariás Erzsébet szakmai és kulturális munkásságát ma én méltatom. Sokoldalú munkásság áll mögötte, pályáját folk és népzenészként kezdte,
amikor 1973-ban a testvérbátyával együtt alapított harmad együttessel alkotói, előadói is népszerűségi nagydíjat kapott a Siculus Fesztivál 73-as rendezvényen. A dalaik nagy része népzenei ihletettségű volt, egyet nagyon meghegyeztem, így kezdődik, hogy gyerek itt egy gyöngyvirág. Remélem, a közösen elégen. Seregkülön részt vett az ifjú munkáslap matinéin 73-tól a Regessök zenekar néven. Nagy szerepük volt az erdélyi táncház mozgalom elindításában, Kolozsvár, Csíkszeredában, Sepsiszentgyörgyön, Székelyudvarhelyen, Marosvásárhelyen és Temesvár. A román televízió Kaláka műsoraiban rendszerint nagy sikerű fellépéseik voltak. Személyesen ott ismertem meg. 1978 és 79 közös Sepsiszentgyörgyön dolgozott, majd beiratkozott Kolozsvárra, Bábes-Bolyai Tudományegyetem bölcsészkarán a magyar szakra. Akkor sokszor találkoztunk az egyetem folyosóin, sokszor találkoztunk a kolozsvári táncházakban, hisz ő alapította akkor a Manastori Mezőségi Táncház után a régi zsidó színházban, Vasas klubban a Gyimesi táncházban. Egyetem után háromszéken Egerpatakon és Barátoson dolgozott tanárként. A rendszerben elmondanám, hogy a 80-as évek vége nagyon zaklatott volt számára is, családja számára is. 1990-től a Kolozsvári Állami Színház irodalmi titkára, könyvtársa lett. 1993 és 2003 között a Kolozsvári Waldorf iskola, majd 2003 és 2007 között az unitárius iskola magyar nyelv és irodalom szakos tanára volt. Közben 2007-től egészen nyugdíjazásáig a Román Akadémia Kolozsvári Folklór Archívumának, ahogy mi mondtuk mindig, intézetének magyar kutatója volt. 90 tavaszán, forró márciusában nagy szerepe volt, döntő szerepe volt a Kriza János Néprajzi Társaság megalapításában, hivatalos bejegyeztetésében, majd intézményesítésében, szakmai kibontakozásában. 90 és 95 között a társaság titkára volt. Nagy lendülettel szerkesztette annak értesítőjét, valamint évkönyveit. Kihangsúlyoznám, hogy az első években évente 2-3 tematikus konferenciát szerveztünk Erdély kisebb, nagyobb településeiben. 94-től létrehozta a Kolozsvári Állami Magyar Színház dokumentációs tárát, mely a kolozsvári színjátszás 232 éves történetét tükrözi. Hát én voltam annak első raktárában is a színháztól egy olyan 20-30 méterre, és voltak éppen ezt a több mint 200 éves archivális anyagot ő mentette meg a penésztől, az enyészettől, és összegyűjtötte értékes kéziratait, partitúráit, díszletes jelmezterveit, valamint muzeális tárgyait. Hosszú éveken át ezt a nagyon értékes anyagot rendszerezte, leltározta, digitalizálta, feldolgozta. Kiemelném, hogy ennek az immár rendszerezett anyagnak a segítségével számos kiváló kiállítás, dokumentumfilm és
kiadvány született, természetesen szakdolgozatok, doktori dolgozatok is. Zakariás Erzsébet nagyon jól ismerte Erdélyi-vidék központját, Barót városát. Emlékszem, hogy 90-es évek elején egy kiváló tanulmányt mutatott be előkonferencián, majd később kötetben jelentettem meg, a várost bombamódszerűen körülvevő keresztjeiről, tehát egyfajta kereszt topográfiát alkotott a városról. Diákkorunkban megismerkedtünk Nagy Olgával, aki voltak éppen a korszerű gender study előtt pár évtizeddel már felfedezte a nőkutatásokban rejlő kiváló lehetőséget. Nagy Olga is leírt és elmesélt élettörténetek alapján mutatta be az erdélyi asszony életet. Zakariás Erzsébet Péntek János akadémikus irányításával folytatta a doktori kutatásait az erdélyvidéki asszonyéletről. Eredményeit rangos konferenciákat, tanulmányokban mutatta be, majd szintén ebben a témában védte meg sikerrel doktori dolgozatát. 2000-ben előbb a Marosvásárhelyi Mentor kiadó jelentette meg disszertációjának immár megszerkesztett változatát, melyben voltak éppen a születéstől kezdetően egészen az öregkor vezette végig, hogy a különböző életkorokban milyen viselkedési minták, módok és minták, szokások jellemezték az erdővidéki női szerepeket, hogyan vettek részt a helyi társadalmakban, gazdasági és kulturális, valamint egyházi életben. Elemző tanulmányát több mint 479 interjú beszélgetést teszi hitelessé. A szakmai élet az ő szintézisnek segítségével ismerte meg az erdővidéki életmódokat, az asszonyi cselekedetekre, szokásokra, szerepekre támaszkodva. Szintén az asszonyok szerepeiről jelentette meg édesanyám kicsikorban megtanított tanulmányok a hagyományos társadalomra jellemző asszonyi tudás kérdésköréből című munkáját Kolozsvárt 2006-ban. Zakariás Erzsébet cselekvően bekapcsolódott már 99-ben egytől kezdődően a Kriza János Néprajzi Társaság, valamint a kolozsvári néprajzi tanszéki csoport által kezdeményezett moldvai csángó kutatásokba. Ebből született meg Méhes napok képei című 3 nyelvű kötete Kolozsvár 2006-ban. Említettem, hogy a kolozsvári folklorintézetbe került, óriási szöveg és dallamanyagok gyűjtöttek össze az 50-es évektől kezdve. Javamas János, Faragó József, Carlos Zoltán, Nagy Olga is így tovább. És ő a kolozsvári folklorintézet meseanyagából 2009-ben adott ki egy értékes kötetet, mely a moldvai csángó mesevilágát mutatja be. ...2010-ben a Kolozsvári Állami Színház ...1990 és 2010 között bemutatott darabjairól készített kiváló forrásmunkát. 2014-ben és 2015-ben angol és magyar kötetben mutatta be, hogy Janovics Jenőnek 1872 és 1945 között
milyen döntő szerepe volt a kolozsvári filmkészítés elindításában. Olvasom, hogy Janovicsnak az életművét most már a kolozsvári színpadon is meg fogják csak hamar jeleníteni. Szintén a Folklór Intézet keretében végzett alapkutatásokat Budapesten, melynek eredményeképpen előbb egy román, majd egy magyar nyelvű kiadványban mutatta be, hogy a magyar újságok, lapok milyen leírásokat közöltek a román népi kultúráról. A 2013-ban és 2016-ban megjelent szakszerű forrásmunkáját bevezető tanulmánnyal, szakmai mutatókkal látta el. Szintén ebből az alapkutatásában született meg következő munkája táj- és kultúrtörténetképekben, melyben a sokszínű erdélyi monarchia, Kárpáti régió műemlékeit, egzotikus tájait, életmódját mutatja be, voltak éppen összegyűjtötte a magyar kiadványokban a régi illusztrációkat, amelyek még egyszer erdélyi, kárpát-vidéki népekről, kultúrákról, tájakról szólnak. Ha végigtekintünk ezen az eredménysoron, láthatjuk, hogy Zakariás Erzsébet mindig megtalálta minden helyen, hogy alkotó módon kiteljesítse önmagát, közösségét. Amikor a Waldorf iskolába tanított, akkor emlékszem, a Bácsi úton a diákokkal, a szülőkkel együtt iskola épületet is emeltek. Hizotásánál szintén egy színházat kuttatott be, és látják a színháznál is egy intézményt teremtett. Örömünkre szolgál, hogy a Tortoma és a Háromszék vármegye kiadó 2020-ban újra megjelentette az Asszonyélet Erdővidéken című disszertációját. Befejezésképpen sokszínű ez az életpálya, változatos az életmű is, mely szervesen összefonódott az ünnepel életében, mely állandóan az erdélyi és a moldvai közösség szolgálatában táll. Gratulálunk az ünnepeltnek a ma átadott díjhoz, mely voltaképpen a szülőföld megbecsülését, tiszteletét fejezik ki. Drága Pencsi, én hosszú-hosszú életet, jó egészséget kívánok. Én egy kötetnyi csokorvirágot fogok neked hozni, és fogadni szeretettel ezt a legújabb kötetét a társaságnak. Köszönjük szépen Pogony tanár úrnak a laudációt, és hát a díj átadása következik. Felkérem Demeter Zoltán és Lakatos Csilla kollégáimat, hogy legyenek társaim a díj átadásában, és felkérem Zakariás Erzsébetet a díj átvételére, amely egy oklevélből és egy kis plastikából áll. Parancsolj ide fáradni. És az oklevél szövege így hangzik, hogy a Baróti Gál Mózes Közművelődési Egyesület a díj kuratóriumának döntése alapján az Erdővidék kultúrájáért díjat Zakariás Erzsébet néprajzkutató részére adományozza kiemelkedő kutatói tevékenységéért, Erdővidék hírnevének öregbítéséért. És hát örömmel adom át ezt a díjat, Erdővidék kultúrájáért díj, és további sok erőt, jó munkát!
Köszönjük szépen! Kívül meghat engem ez a díj, és igazából azt szerettem volna mondani, amit ezek szerint már Egyed Ákos bácsi is elmondott, hogy a legfontosabb és a legszebb elismerés az az, hogyha a szülőföldeden, vagy hogyha otthon ismernek el. És számomra ez rendkívül megható, tényleg sokkal-sokkal előbbre, nem mintha lenne még 30 más díjam, de sokkal fontosabbnak tartom, mint hogyha egy nagy országos szintű díjat kaptam volna, vagy nyertem volna el. Az fogalmazódott meg bennem, hogy valójában nyilván azoknak köszönöm a díjat, akik kitalálták, hogy én részesüljek benne, de valójában legnagyobb köszönettel a szüleimnek tartozom, akik ugye 67 évvel ezelőtt választották Barótot lakhelyükül, és akik halálukig fontosnak tartották azt, hogy ezt a vidéket, ezt a várost szolgálják. Én otthon azt tanultam, hogy a közösséget tartották mindenek előtt lévőnek. Én kisgyerekkorom óta járkáltam ebben a teremben, mert itt volt az édesapám irodája, akkor több egyszerre is leváltották ilyen-olyan feljelentések nyomán. Ez a kommunizmusban divatos volt, hogy úgy mondjam, és könnyű volt osztályellenségnek lenni, vagy valami olyasmit cselekedni, ami nem tetszett a hatóságoknak. És úgy lett aztán művelődési házigazgató is. No, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy az, amit én tőlük megtanultam, és az, amit én otthon láttam, az vezérelt engem is arra, hogy ezek olyan nagy szavak, hogy egész életemben a közösségemet szolgáljam valamilyenképpen. Tehát ahogy Feri barátom is elmondta, tényleg nagyon szerteágazó volt az életutam, és sok mindennel foglalkoztam, és lehetett volna ez egy ilyen átrepülés is a pillanatokon, a helyzeteken, de mindig akkor éreztem jól magam, hogyha valamit letehetek egy-egy helyzet nyomán az asztalra. No, de hogyha a köszöneteknél tartunk, akkor nyilván a férjemnek is meg kell köszönni, hogy 45 éven keresztül mindig segített engem abban, amit én éppen tenni akartam. Legyen az bármilyen nagy fordulat az életben, bármilyen szerteágazó tevékenység, mindig támogatott minden elképzelésemben. És hogyha már az erdélyvidéki díjról beszélünk, akkor ott szemben ülve elnéztem az asszonyaimat, hogy igazából, amikor Laci felhívott azzal, hogy erre a kitüntetésre sor kerül, akkor azt mondtam, hogy tehát álljunk meg, nem engem illet ez a kitüntetés, hanem ezeket az asszonyokat, akik nekem ennyi mindent elmondtak, akik ennyi időt szántak rám, akik elmagyarázták, és újra mesélték a történeteiket. Persze ezt össze kellett gyűjteni, rendszerezni kellett, de ők a nagyok. Ők voltak a nagyok. Kedvenc adatközlőm az erdőfülei Kovács Emma néni, de hát lehet, hogy csak a legeslegkedvencem, mert hát a Szárazajtai Sári nénit is nagyon szerettem. Ő nagyon frivol dolgokat mesélt nekem, és nagyon uncu dolgokat. Felső Rákosi kedves adatűrő, és mellette is a Felső Rákosi, azt hiszem Inusnéninek hívták. Na és az erdőfülei, talán őt is Inusnéninek hívták, már nem tudom pontosan a neveket, de pontosan emlékszem a szavaikra, emlékszem a kifejezéseikre, a történeteikre, és tényleg az volt a legfontosabb és a legszebb benne, hogy bármikor elmentem hozzájuk, időt tudtak szakítani. És
hajlandók voltak időt szakítani, leülhettünk, beszélgethettünk, bekapcsolhattam a magnót. Gondoljuk meg, hogy a 80-as években terhességről, terhesség-megszakításról beszélni bizony törvényben ütköző cselekedet volt. Ezek a nénik nekem elmesélték a praktikákat, a történéseket, az eseményeket. Szépen megnyíltak, elmondták. Még sokszor leírni is féltem, hogy nehogy valakinek baja legyen belőle. Szóval az az emberi élmény, az a nyitottság, az az odaadás, az a tudást átadni akarás, ami bennük munkált, számomra tényleg meghatározó volt, és nem tudom, hogy a munkában mennyire tükröződik, de hogy az én személyiségemben és egyéniségemben igen, az biztos. Úgyhogy köszönök szépen nekik, családomnak és minden felmenőmnek, természetesen azoknak, akik a díjat nekem szánták. Köszönöm.
zongori anyagból játszani, musical-agból. Gábor Antti.
belefér? Bele. Befejezésül még egy pár magyar szó alatti dolgot.